Álljunk vele, de el lehet játszani vele. Gyere el, mert Mikától légy szépen a másik oldalon. Ott. A forrás még csak most fokogatja. Másik Ferivel van a kutya. Nem is tudja, mi a szerencsés. Úgy vágy, bizony. Hát igen, Amikor ilyen pici kutyátok van, semmi bábusból nem állhat az őrzővízünk, a miért? Egy fontos dolog van. Nagyon sérülékenyen. Innen keresztül most a kutya? Milyen korú? 4 hónapos kutya. Mi indult be nála? Ha én most ezt megtétemítem, hogy megyek le? Csak ilyet tudsz neki csinálni. De megmutatta az idegrendszerét a kutya. Egy jó idegrendszerű kutya. Közömbös, nincs semmi baj. Erre jó volt ez a játék. De nem csináltok vele semmit, mert a fájdalmat, örök nyom. És felnőtt korábban olyan fóra, de mit kell tenni? Csak ha nagyon élveznek. De megmutatta, hogy érdemes megtartani. Sok minden van, a forrás, foga. Nekem különben az egyéves kutya az, amelyik őrzővédőre képes. Nem tudom elhinni, hogy egy fiatal kutya úgy helyt tud állni magáért, ahogy kell. Ha meg nem tud, akkor ennél csinálni. Az a baj ezzel, hogy eljátszom, és megtudta a játékot. Mikor jön az első szület, megint nézszom, mi van? De nem az, nem veszik úgy. Nem veszik úgy, hiába. Érett kutyáknak kell lenni ahhoz, hogy érett munkát mutasson. Nincs értelme különben, mert ha vele születik, akkor mit csinál? Csinálja. Ha nem születik vele, mit fog csinálni? Megtanít. Mindegy, hogy 4 hónaposan tanítod, vagy pedig 2 évesen, vagy 1 évesen, nem? Nem kéksek el. Az a baj, hogy segéd, meg lehet, hogy ilyen kiskutyát, amikor a sérül, mit csinál vele? Igen. Kutya mit tanul meg? Vigyázzak rá. Épp, hogy megfogta. Épp, hogy kinyitjuk a száját. Akkor most már ezt kell, most már megnyertem, mit lehetett? Mit érd meg? Megtanítjuk ezt. Jön, nagykorában nem akar fogni, nem akar fogni a kutya hozzám nem akar fogni a kutya. Mondom, mióta? Kiskorá óta. De kicsin úgy fogod. De kicsin miért fogod szerint? Hát ne játszol. És vette komolyan az életet. Mindenki játék volt, neki meg minden, ami mozdult, játék volt. Jó, hogy fogod. Mikor nagy lett. Nagy kutya. Jött az